Kiki Móka. Itt van Pokolyó. Ha-ho, Pokolyó! Hm. Oh, mi a baj, Pokolyó? Ajjaj, úgy látom, Pokolyónak ma rossz kedve van. Fel a fejjel, Pokolyó! Nézd csak, Pokolyó! Itt jön valaki, aki biztos, hogy felvidít. Odas is, Pokolyó, a barátod! Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy melyik barátja közeleg? Hmm. Polip! A polip! Úgy bizony! Ahó, polip! Tudod, polip, Pokolyó sajnos most egy kicsit rossz kedvű. Felvidítanád. Sikerült, Polip! Felvidítottad Pokolyót! Ügyes vagy! Eli, milyen gyönyörűen táncolsz! Szegény Eli morcos egy kicsit. Pokolyó nevetése megzavarta a csodás táncát. Őt is fel kéne vidítani. Polipnak megint sikerült. Gratulálok! Eli újra a régi. Oh, nincsak, itt van Pato. Ah, értem. A szemedre csúszott a kalapod. És most nem tudod levenni. Mindig ez történt. Ajaj, Pokolyó. Pato azt hiszi, hogy rajta nevettek Elivel. Érted? Ó, ez kedves, Pokolyó és Eli. De úgy látom, Patónak még mindig van valami baja. Hmm. Mivel vidíthatnánk fel Patót? Megmondaná valaki Pokolyónak és Elinek, hogy mi vagy inkább ki vidíthatná fel Patót? Polip! Aha, ez jó ötlet. Polip biztosan kitalál valamit, amivel megnevetteti. Egy tollal? Azzal vajon hogyan nevetteti meg Patót? Sikerült! Végre Pato is kacag! Oh-oh-oh.
Batót a csikizés nevettette meg. Polip, ez milyen zseniális ötlet volt. De elárulom, nálam semmire sem mennél a csikizéssel. Én ugyanis cseppet sem vagyok csiklandós. Ja, értem, mire gondolsz. Ez tényleg nagyon csikiz. Jól van, Poli. Jól van. Azt hiszem, ennyi elég. Köszönöm, Poli. Hagyd abba. Köszönöm. Tényleg élek. Jaj, segítség. Jaj, nem bírom. Azt hiszem, nevetni nagyszerű. Még akkor is, ha nem is voltál báratos. Éljen, Polip és Pokolyó! Ajaj, nem sokára találkozunk. Pápa! Pokolyó! Zaj a füleimnek. Itt van Pokolyó, Eli és Szundi madárka. Ha-ho! Ha-ho! Eli egy könyvet olvas. Mit szeretnél, Pokolyó? Nincs kedved semmihez? Unatkozom. Ne butáskodj! Mindig lehet egy csomó jópofa dolgot csinálni. Keres valakit, akivel játszhatsz. Volna kedved labdázni? Játszunk! Tű! Na és te, Eli, szeretnél labdázni? Mi volt ez? Megmondjátok Pokolyónak, minek volt ilyen hangja? A labdának! A kukában! Azt hiszem, igazatok van. De milyen érdekes hang ez! Mi van nálad, Pokolyó? Még zöld! Nagyszerű! Csodálatos! Mi meg tapsoljunk, rendben? Ahó, Pato! Gyere te is zajongani velünk! Szúnyókálni szeretnél? Nagyon csöndben leszünk. Eli, Pokolyó! A zenétek eléggé, szóval vidám, de Pato aludni szeretne. Bocsánat, Pato. Nézzétek csak, ezekkel csöndesen is lehet játszani. Jó, Eli, szerintem nem kéne... Ajjaj. Várj! Ajaj.
Megmondanátok a barátainknak, hogy Pato miért nem tud aludni? A zaj miatt! Túl nagy a zaj! Többé nem fordul elő, Pato. Szép csendben maradunk, jó? Mi ez? Egy rádió? Telefon, tévé, mosógép, vekkeróra? Mit csináltok velük? Jaj, ne! Talán elég messze vannak, és Pato nem hallja meg őket. Ajaj! Figyelj csak, Pato! Na már megint jól megcsináltuk. Szegény Pato, hogy fog így elaludni? Mi ez? Altatódal. Értem. Zenével akarod álomba ringatni Pátót. Számoljunk mindannyian háromig. Egy, kettő, három. Pokolyó! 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 Bocsánat, ez nem volt igazán andalító. Hidd el, nem tehetnek róla, Pato. Ők megpróbálták. Mi lenne, ha segítenénk nekik csöndben játszani? Szóval te leszel a karmester, Pato. Csodálatos. Pato. A Pato, már nem akarsz aludni? Ajaj. Hát jó, akkor éljen a zenélés. Éljen, hogy együtt játszunk. Pápa, nem sokára találkozunk. Beöltözősdi. Ahó, Eli! Hű, nézzétek, milyen szép cipője van Ellinek! Ahó, Pato! Pátónak meg a kalapja divatos. És a csokornyak kendője csodás. Ó, Pokolyó! Tű, ez aztán a nadrág. Értem már. A barátaink beöltözősdit játszanak. De jó. A Mars Fivérek műsora. Napszemüveg. Napszemüveg, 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 napszemüveg
Sapka. Sapka, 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 Masni. Masni, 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 masni. Hahó Valentina. Megmondanátok Valentinának, mit visel Eli? Cipő! Eli cipőt visel! Megmondanátok Valentinának, mit visel Pato? Karabot és csokornyakkendőt! Megmondanátok Valentinának, mit visel Pokolyó? Nadrágot! Nadrágot visel! Szerintem Valentina is szeretne beöltözősdit játszani. Ajaj, ez a cipő túl nagy neki. A kalap is túl nagy. Őha, a nadrág is. Állatos összekötősdi. Ahó, Pokolyó! Á, értem. Most csak a képre figyelsz. Tudod, mi ez? Kössük össze a pontokat, hogy kész legyen a rajz. Na és most, Pokolyó? Most már tudod, milyen állat ez? Nem? Akkor kössünk össze még több pontot. Most már tudod, milyen állat ez, Pokolyó? Megmondanátok Pokolyónak, hogy mi ez? Ez egy béka! Egy béka! Béka. Úgy bizony, egy béka! Szegény Valentina nem tud beöltözősdit játszani. Mi az, Eli? Azt mondod, Valentina fölvehetné Pátó csokornyakkendőjét? Tyű, Valentina! Milyen csodálatos masni! Énekeljünk! Cipő. Kalap. Nyakkendő. Nadrág. Nadrág. Masni. Napszemüveg. Nyakkendő. Masni. Öltözködj. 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 Thank you.
pokolyó! Láthatatlan pokolyó. Ha-hó, pokolyó! Ha-hó! Tetszik a mesekönyv? Mi ez? Tű, egy játék. Egy nagy narancssárga gombbal. Jé, láttad? Eltűnt a fa. Újra itt van. Ez aztán a csodás játék. Tű, pokolyó egy láthatatlan hintán hintázik. Láthatatlan autó. Na, ez nagyon vicces. Tűha! Micsoda móka! Te jó ég! Ha-hó! Jól mulatsz, igaz? Megmutatom Elinek! Kitűnő ötlet, pokolyó! Eli, pokolyó szeretne valami hihetetlen dolgot mutatni. Ja, nem érsz rá a te a délutánod miatt? Megmutatom Patunknak. Patu, Patu, nézd, nézd! Patu, Patu! Patu, Patu! Barátok! Támadt egy ötleted? Juhé! Ocsai! Lalala! Pokolyó! Láthatatlan vagy! Az a játék téged is láthatatlanná tud tenni. Hajjaj! Eli, nem a babád volt az. Megmondanátok Elinek, ki ette meg a szendvicsét? Pokolyó! Ő ette meg a szendvicsedet. Nem hisz nekünk. Pokolyó rollerezik ott. Megmondjátok Pátónak, ki viszi el mindig a locsoló kannáját? Pokolyó! Ő viszi el! Pátó szerint Eli a ludas. Mondd csak, pokolyó, elég kalamajkát okoztál már? Vajon most mire készül? Jaj, Eli, nem kell ám megijedni, ez igazából... Ha-ha-ha!
Megmondanátok Pokolyónak, miért nem fél már tőle Pato és Eli? Mert már látnak! Eli, Pato, Pokolyó csak megviccel titeket egy kicsit az új játékával. Hiszen ő szerette volna megmutatni, de ti nem értetek rá. Tessék, Eli, támadt egy ötletet? Azt mondod, új játék? Mi az? Tű, hát ez nagyon fura. De közben... írtó vicces is! Éljenek az új játékok, és éljenek a látható barátok! Pápa, nem sokára találkozunk! Le. Fel, le, fel, le. Ha-hó, Szundi madárka. Ha-hó, Pokolyó. Ha-hó, fel. Mit csinálsz? Fel és le. Aha, azt játszott, hogy fel és le. Le, fel. Mondanátok, hogy le. Fel és le. Most már érted, mi az a fel és le, Szundi madárka? Nem? Pato professzor. Osztály, figyelem! Pato professzor azt mondja... ez egy bolygó. Ez pedig egy űrlény. Az űrlény a bolygó felett van. Felette van. Most az űrlény a bolygó alatt van. Alatta van. Most a bolygó mögött van. Mögötte van. Most a bolygó előtt van. Előtte van. Szundi madárka, most te jössz. Megmondanátok Szundi madárkának, hol van az űrlény? Előtte! Az űrlény a bolygó előtt van. Szerintem a haragos űrlény mondani akar valamit. Előtte! Nagyszerű! Megtanultuk, mi hol van. Köszönjük, Pato professzor! Pato professzor előadását hallottátok. Mi ez? Egy csúszda! Ez segít megmagyarázni, mi a fent és lent. Most Pokolyó felfelé vagy lefelé megy? Felfelé! Felfelé megy! Úgy bizony! Felmegy a létrán. És most Pokolyó felfelé vagy lefelé megy? Lefelé megy! Le a csúszdát! Indulsz felfelé, Szundi madárka? Akkor felfelé. És most lefelé! Érted már, mi az a fent és lent, Szundi madárka? Ajaj. Számolósdi. Egy,
ebédelni egy jót. Úgy látom, Pató már tudja, mit rendel. 8 sárgarépát. Nagyszerű. 8 sárgarépa. Ajaj. Akkor mit szólnál inkább 8 cseresznyéhez? 8 cseresznye. 8 cseresznye. Jaj, szegény Pátó. Megmondanátok Pátónak, hogy hány szív van itt? 8 szív. Úgy bizony, 8. A zummantó. Ezzel remekül el tudjuk magyarázni, mi az a fent és lent. Fel. Megmondanátok Szundi madárkának, milyen irányba mennek? Fel. Fel. Úgy bizony, fel. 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 Le. Megmondanátok Szundi madárkának, milyen irányba mennek? Le. Le. Mennek. Úgy bizony, le. Na, Szundi madárka, érted már, mi az a fel és le? Érted? Csodálatos! Ügyes vagy, Pokolyó! Mi a Szundi madárka? Azt mondod, te már érted, mi az a fel és le, de Valentina még nem érti? Ajaj, ez hosszú nap lesz. Énekeljünk! Fel! És le! Fel! És le! Felette! Alatta! Előtte! Mögötte! Fel! Le! Fel és le, fel és le, fel és le, fel és le. Banda. Nézzétek, itt van Pátó és Pokolyó. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho, Pátó! Ha-ho! Mivel játszanak? Tudja valaki? Labdával! Egy labdával! Igen, labdával! Méghozzá nagyon szép labdával. Piros és pattogós. Új labda? Szerintem Szundi madárkának is nagyon tetszik a labda. Ha-ho, Szundi madárka! Nincs is jobb, mint egy új labda, igaz? Pokolyó, Pátó, szerintem Szundi madárka játszani szeretne veletek. Ha
Szegény szundi madárka. Pokolyó és Pátó szerint még túl kicsi ahhoz, hogy labdázhasson. Szundi madárka! Ajjaj! Most mit csinálsz, Pokolyó? Most hová tűnt? Meg tudja mondani valaki Pátónak és Pokolyónak, hogy hol van Szundi madárka? Fönt a fán! Hajjaj, elrepül! Most hogy fogod visszaszerezni a labdádat? Jó ötlet, Pokolyó! A zummantóval. Szundi madárka, ne sírj! Segítenétek Pokolyónak és Pátónak? Mit csináljanak? Hogy vigasztalják meg Szundi madárkát? Hagyjátok játszani! Látjátok, még egy új labdánál is van jobb. Az, ha örömet szerzünk egy barátunknak. Hiha, úgy látom, most már hárman labdabandáznak. Éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk.
Pokolyó! Pokolyó bábszínháza. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Várj! Az meg mi? Nem, nem, a másik irányban. Nem, nem, a másik... A másik irányban. Ajaj, megmondjátok Pokolyónak, hogy merre nézzen. A hátad mögé! Ott van mögötted! Úgy bizony. Egy aprócska színház. Ajaj! Mi ez? Egy doboz? Hűha! Nézzünk bele! Ez te vagy! Ez egy pokolyóbáb! Vajon most mit csinál? Én vagyok Pokolyó. La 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 la. Én vagyok Pokolyó. Du-du-du-du-du. Nem könnyű egyszerre bábosnak és közönségnek is lenni, Pokolyó. Mi lenne, ha inkább a barátaid bólálna a közönség? Igen! Szerintem tetszik nekik, amikor felborul a bábot, Pokolyó. Csodálatos! Tapsoljuk meg mindannyian Pokolyót, a bábost! Ilyen! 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 Eli, Pátó, Szundi Madárka és Valentina szeretnének mutatni valamit. Szerintünk tetszeni fog nektek. Eli! Ez te vagy, Eli! Ugye milyen csinos vagy? Le! Hoppa! Szerintem még egyet meg akarnak nézni, Pokolyó. Hűha! Úgy látom, egy űrkaland részesei lettünk. Á, értem! Pokolyó a vezetőjük. Bravo! Hűha! Nézzétek, egy űrlény! Látjátok, hogy Pátó és Eli mennyire megijedt? Az űrlények királlyá koronázták Pokolyót. Eli és Pátó nincs elragadtatva ettől a történettől. Pokolyó király! Eli! Pátó! Szerintem egy kicsit haragszanak rád. Megmondjátok Pokolyónak, miért haragszanak rá a barátai? Mert kicsúfolta! Kicsúfolta Pátót és Elit.
Nem érdekel, Pokolyó. De igazából érdekel, ugye, Pokolyó? Pokolyó nem úgy gondolta. Pokolyó szomorú. Újra barátok vagytok. Éljen a kedvesség! Mocsi! És éljenek a kedves játékok. Pápá, nem sokára találkozunk. Kicsi és nagy. Nézzétek, ez Pokolyó. Ahó, Pokolyó. Nagy, kicsi. Csű, mi ez? Pátó. Nézd, nagy, kicsi. Pátó, szerintem Pokolyó mutatni szeretne valamit. Csű. Ez aztán jó nagy lett. Nagy. Kicsi. Ó. Na ez viszont most nagyon kicsi. Kicsi. Papa. Szörfölj a neten Ellivel. Szia, Eli! Pokolyó szeretné, ha rákeresnél egy szóra a számítógépeden. Magas! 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 Eli valami magasat keres. Ez Pátó. Nézd, ő magas. Csí, nagyon magas. Még alacsony. Pokolyó most olyasmit szeretne látni, ami alacsony. Pátó most alacsony. Nagyon alacsony. Köszönöm, Eli. Igen, köszönjük, Eli. Ügyes vagy. Eli, nagy, kicsi. Á, itt van Eli. Épp piknikezik a babájával. Jaj, de jó. Eli! Mi történt? Ó, ajaj. Megmondanátok, hogy a baba most nagy, vagy kicsi? Kicsi! A baba kicsi! És most nagy, vagy kicsi a baba? Nagy! A baba most nagy! Formálósdi. Kör. Kör. Négyzet. Négyzet. Csillag. Csillag. Kör
Négyzet, csillag. Csű, mi ez, Pokolyó? Hőlégballon. Értem, készítettél egy hőlégballont. Körökből, négyzetekből és csillagokból. Egy helikopter. Helikopter. Megmondanátok a formák nevét? Mik ezek? Körök. Ezek körök. És ezek? Négyzetek. Ezek négyzetek. És ezek? Csillagok. Ezek csillagok. Kör, négyzet, csillag. Nagy, kicsi. Ajjaj. Kicsi. Szegény Lula. Nagy, kicsi. Jaj, Pokolyó, ez nem valami kicsi. Szép. Nagy, kicsi. Igen, ez egy remek távirányító, viszont Lulával nem viselkedtél valami rendesen. Se Ellie-vel. Se Pátóval. Segítek! Így már jobb. A csont. És a baba. És az építőkockák. Bravo, Pokolyó! Igen, igen, most igen, újra igen, minden igen, rendben. Igen. Hurrá! Énekeljünk! Kicsi. Kicsi. Nagy! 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 Nagy, nagy, nagy! Kicsi. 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 Nagy! Mutatvány. Ha-hó, Pokolyó! Gyere, gyere! Arra? Jól van. Értem már! Bűvész trükköt mutatsz be nekünk? Aha. Nagyszerű! Nincs semmi a kezedben. Nagyon jó. Nézd! Mit? Ott? Nem látok semmit. Ó, értem! Ami a fejeden van, azt odavarázsoltad? Válasz! Jól van, választok egy kártyát, és aztán te a varázserőd segítségével megmondod, hogy melyik kártya volt az? Lássuk csak, a lufisat választom. De nehogy elmondjátok Pokolyónak. Rendben, Pokolyó, választottam egyet. Juhé! Ez izgalmas. Ha kitalálod, melyik kártyát választottam, valódi varázsló vagy. Bocsánat. A ház? Megmondanátok Pokolyónak, hogy ezt a kártyát választottam-e? Nem! Nem ez volt az! Találgass újra. Az autó? Megmondanátok Pokolyónak, hogy az autó volt-e? A Luffy volt az. A Luffyt választottam, Pokolyó. Sajnálom. Rosszak. Természetesen rossz kártyák. Hát persze. Nem. Pokolyó azt mondja, hogy veszélyes a bűvészholmikkal játszani, ha nem vagy igazi bűvész. Nem szabad hozzányúlni.
Nincs semmi a kezedben. Na hát, egy szivacslabda. Eltűnik. Aha, el fogod tüntetni? Fúj rá! Ez izgalmas. Pokolyó, még mindig itt van. Azt akarod, hogy fújjunk rá a labdára, és akkor eltűnik? Rendben, fújjunk rá mindannyian. Sikerült, Pokolyó! Sikerült! Juhé! De vajon hová tűnt? Ah, értem, beszorult a... izé. Pokolyó, megtaláltuk a labdát. Mindenki várja a folytatást, Pokolyó. Nagyon tetszett nekik a trükked. Abraka? Debra? Ha? Gyűj a mindenit, tehát ez nagyon vicces. Nézd, sajnálom, Pokolyó, de... Ez csodálatos, Pokolyó. Azt mondják, nálad viccesebb bűvészt még soha nem láttak. Látom, készülnek valamire. Mindenki benne van, kivéve... A többiek valami különleges dologra készülnek, Pokolyó. Szeretnél te is részt venni benne? Nem. Értem. Az bánt, hogy a trükkjeid nem úgy sültek el, ahogy szeretted volna. Nem volt trükk. Lehet, hogy a trükkök nem sikerültek. De ennél mókásabb bűvészkedést én még sosem láttam. Figyelj csak, hallok valamit. Nézz körül, Pokolyó! Mindenki eljött, hogy megnézze a világ legviccesebb varázslójának előadását. Komolyan mondom, mindenki. Mit szólsz hozzá, Pokolyó? Bemutatsz pár trükket? Nem. Oh-oh. Ajaj, tapsoljuk meg Pokolyót, a világ legviccesebb varázslóját. Éljen, Pokolyó, és éljen az önbizalom. Pápá, nem sokára találkozunk. Arcfestés. Hahó, Eli, mi az? Tű, egy új baba. Gyönyörű? Itt van Pátó és Pokolyó. Festenek. Eli azt mondja, fessétek le a babáját. Tökéletes. Van egy orra, szeme, két szeme, füle, két füle, és egy szája. Jól van, kezdjetek festeni.
A Mars Fivérek műsora. Ceruza. Zsírkréták. Zsírkréták, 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 zsírkréták. Zsírkréták! Ezek zsírkréták! Ecset. Ecset, ecset, ecset. Ez egy ecset! Na jó, Eli látni szeretné a festményeiteket. Megmondanátok, mi ez? Ez egy orr! Ez egy orr, úgy bizony. Megmondanátok, mik ezek? Szemek! Két szem! Szemek! Szegény Eli! Eli! Megmondanátok, mi ez? Egy száj! Igen, egy száj! Ezek mik? Fülek! Két fül! Fülek! Eli nem valami elégedett. Színkerék. Üdvözlök mindenkit a játékban! A mai színünk a... barna! Keressetek valami barnát! Lássuk, mit találtok! Van, hadd nézzem a képeiteket. Egy barna láda. Egy barna ecset. Egy barna ajtó. Jó, keressetek még barna dolgokat. Egy barna bőrönd. Pompás. Egy barna szék. Nagyszerű. És ez, tudjátok mi ez? Egy barna. Egy barna maci, nagyon jó! Éljen a barna! Szegény Eli. Szóval újra megpróbáljátok. Ez egy hatalmas festmény, ami a babádról készül. Csodálatos! Énekeljünk! If we have just a pair of eyes, it's not a face. If we have just a pair of ears, it's not a face. If we have just a giant nose, it's not a face. If we have just a giant mouth, it's not a face. But if we have two ears and just one nose, and if we also have two eyes and just one mouth, then we have all the things that make a face. All the things that make a face. We have all the things that make a face. Sam!
we have 2 ears and just 1 nose, and if we also have 2 eyes and just 1 mouth, then we have all the things that make a face, all the things that make a face. We have all the things that make a face. Magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kolmár Lili, Tóth Luca, Tóth Márk, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.